a kedves nézőket, én Attila vagyok, és ez egy Survivor map, amit a haverommal fogunk kitolni. Köszönj szépen! Na akkor vágjunk is bele. Oké. Na mivel kezdjük? Hát, mivel? Van fád? Fám, 8 deszkám van. Neked? 2 egész. Ja, már amúgy elkezdtük, a fát kivágtuk. Ennyit csináltunk végül is. Na, ide adod Attila, akkor kihozok belőle egy egész házat. Ne fából építs. Nyugodjan. Csak crafting table kell. Tessék. Kussoljatok birkák. Nincsen Ah. pacsákány, csinálok abból egy főcsákányt. Hol lakjunk majd Attila? Hát, a legjobb hely itt van. Hol? Itt, nem? Ez, ahol állsz. Hát nem is tudom. Akkor ez igent jelent. A sok birkának majd az a kis vassal, ha 2 vas van legalább, akkor le tudjuk mérni a bundáit. És a gyapjút. Aha. Konkrétan ez a videó annyiról fog szólni, hogy a házat megépítjük és lenyírjuk a birkákat, nem? Csak egy gyapjú van, vagyis egy vas volt. Nyugit még van valahol. Valahol. Mindjárt, kell egy kőcsákány? Nem, én most el leszek a földdel. És Vagyunk. én most építész leszek, jó? Attila. Mi az? Ah, jó, kösz. Jobb, mint a semmi. Igazad van. Hány tehén van? 2? Nem tudom. Hol van? Nem, 3. Akkor spannolnak, és király. Helyes, Spoke Spannerhez beestem valahogy. Én sem tudom hogy, de beleestem. Itt vagyok Attila. Hé, itt a... Tudom, hogy hol vagy, várj, átások. Itt vagyok. Itt van a homokali tömtemben. Még nem menjünk le, kockázatos, még semmi sincs szinte. Csesz rá. Én is véletlenül estem le csak. Itt egy, nézd csak, itt van egy tábla. Aha, nyúlüreg, ne ásd le. Ne? Ne. Még Ne? ne. Mi az, milyen? Az mit jelent? Hát, hogy nagyon mély... Szén. Ott a szén. Hol? Nagyon mélyen lesz egy... hogy hívják? Megérted is. Úgy olvastam, hogy nagyon mélyen lesz egy kincs. Az jó. Ami punátor, vagy kurátor kincsek. Nem tudom. Itt vannak a pókok. Nézd csak! Ja, de nem vagytok szépek. Adni? Spannert ne üss ki majd szerintem. Meg odáig se tudok elmenni. Gyere, nézd meg milyen szépek. Nem, inkább most felépítem a házat. Zúzott kő van 42 kell. Nem, most földből lesz. Esteledik már, Már esteledik. Nagyon rossz. És még előrébb se haladtunk, se ágy, semmi. Hát még nem haladtunk előre, igazad van, testvérem. Most ez rám. Van 3 szemem. Hány... Van, hol a crafting table?
Aki? Ahol. Behozom, várjál. Csináltam legalább egy szénből tudott párkát. Aha. Legalább ne hülyenek be a mugok. Vagy ezek a szúnyogók bejöttek a szobába. Megesznek élve. Nem hallok. Nem. A fal is nőjön meg. Ó, na, mi van ezzel a szarral? Most itt most bányászgassunk itt, Attila. Oké. Kész. Kijött egy kemence. Adtam volna még szívesen. Ja, tényleg kiégetem az egymásat. Nézd csak. A drágomosunkat kiégetjük. Gyere, bányász velem. Itt csináltam neked egy járatot. Nem csinálsz egy kőcsákányt? Hát, nem, jó néknek. Meg nincs is bottomsz. Adok, van 3 botom. Az király. Követ is tudok adni. Az van. Na jó, ennyire nem menjünk még le, nem? Még felintézzük el a dolgokat, utána lemehetünk. Még egy kicsit lejjebb ássuk, mert kíváncsi vagyok. Hogy legyen a következő részben a Box Spawner, utána a Skeletor Spawner, vagy itt van olyan? Van. Arra van körülbelül. Jól tippelem. Akkor a Spoke Spawner, Skeletor és lemegyünk a nyúlüregbe. Ott meg én nem voltam, de biztos. Nem az a feladat, hogy csinálni kéne fullasztó csapdát? A Skeletor Spawnerhez. Azt hiszem, nem, mob trappet kell. Mindegy. Még most sincs vas. Van már 64 kő. Na hát ez hülyeség így, mert a nézők most nem kíváncsiak gondolom az estére, hogy mi csak itt bán vagyunk és bányászunk, úgyhogy gyere Ákos, gyere fel! Na, ennyi lett volna ez a videó, kedves nézők, én Attila vagyok, és Ákos. Ákos. Na, császtok!